Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő fiától, a mi Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Isten hozott mindannyiunkat a mai istentiszteleten. Együtt vagyunk vasárnap, vasárnapról vasárnapra keressük a mindenhatót, életünk titkainak magyarázóját, mert ahogy járjuk a hétköznapokat, ami történik körülöttünk, vagy ami történik bennünk, oly sokszor kérdéseket hív elő bennünk, értetlenséget szül akár, és itt vagyunk vasárnapról vasárnapra, hogy mindezek mellé felépüljön bennünk újra és újra a hit és a bizalom. A hit és a bizalom. Hogyha bár nem is értünk meg mindent, de a mindenhatóval való kapcsolatban, az ő árnyékában, az ő közelségében lenni jó, és ott nőhet a mi bizalmunk, a mi hitünk ő felé. Így áldja meg az Isten a mai alkalmunkat is, így adja meg, hogy életünk újra és újra helyére kerüljön, abban, hogy ő benne gyönyörködünk, őt nézzük, és ő benne értelmezzük életünket. A végére érünk sorozatunknak, János evangéliumából olvasom, a 21. rész 20-tól a 25. terjedő verseket. Péter ekkor megfordult és látta, hogy követi az a tanítvány, akit Jézus szeretett, aki a vacsorán ráhajolt a keblére és megkérdezte, Uram, ki az, aki elárult téged? Őt látta tehát Péter, és megkérdezte Jézustól, Uram, hát vele mi lesz? Jézus pedig így szólt hozzá, ha azt akarom, hogy ő megmaradjon, amíg eljövök, mit tartozik rád? Te kövess engem. Elterjedt tehát a testvérek között az a mondás, hogy ez a tanítvány nem hal meg. Pedig Jézus nem azt mondta neki, hogy nem hal meg, hanem ezt, ha akarom, hogy megmaradjon, amíg eljövök, mit tartozik rád? Ez az a tanítvány, aki bizonyságot tesz ezekről, és megírta ezeket, és tudjuk, hogy igaz az ő bizonyságtétele. De van sok egyéb is, amit Jézus tett, és ha azt mind megírnánk, megírnák egytől egyig, úgy vélem, maga a világ sem tudná befogadni a megírt könyveket. Amen. Gyertek, imádkozzunk. Mennyei atyánk, hálás szívvel állunk meg most itt előtted. Köszönjük neked azt, hogy egybegyűjtöttél bennünket, hogy újra Isten tisztelet van, hogy újra együtt lehetünk közösségben. Köszönjük neked ezt a helyet, ahol most állhatunk. Nagy hálával tartozunk érte. Köszönjük neked az esőt, hogy küldöd az áldást a földnek, hogy öntözöd a terméseket. Köszönjük neked, hogy minden nap rád tekinthetünk, hogy belőled meríthetünk erőt. Így kérünk most a következő percekért is, hogy te áld meg a mi ige hallgatásunkat, hogy megértsük, mit üzensz nekünk, mire van szüksége a gyülekezetnek. És köszönjük, hogy bárhogy vagyunk, bármilyen lelkülettel, fájdalommal, gyásszal, betegséggel, bárhogy jöttünk most, Uram, hozzád, fáradtan, kimerülten, te azt látod, hogy itt a szívünk, neked adtuk, tégy vele, amit akarsz. Ámen. Foglaljuk el a helyünket. A mai felolvasott ige szakaszból
Eszembe jutott, amikor 2-3 éves volt a kislányom Krisztina. Rendszeresen összefirkálta a falakat meg a bútorokat otthon, ha ceruzát vagy filctollat kapott a kezébe. És akárhányszor rajta kaptuk, mindig elmondta ilyen gyermeki őszintességgel és ígérettel, hogy többet nem rajzolok a falra, csak papírra. Most 5 éves, már tényleg nem rajzol a falra, viszont 2 évig tartott neki, még megtanulta ezt. 2 évig számoltam direkt, hogy mikor lesz vége. 2 év volt. 2 évig, hogyha ceruzát vagy filctollat kapott, akkor azon mesterkedett, hogy kicsúszson a figyelő szemek elől és elbújhasson. Ha csend volt a házba, tudtuk, hogy valami megint össze van firkálva. Ez a fajta bukdácsolás jutott eszembe Péterről ebből a történetben. Péter történetén keresztül 2 reformátori alapelv tanulható meg. Az egyik az, az első, hogy az ember nem tud nem vétkezni. Nem tud. Nem tudjuk megcsinálni. Tehát folyton vétkezni fogunk. A másik reformátori alapelv pedig az, hogy szüntelenül megújulunk a hit által Krisztusban. Ez a történet számomra hűen példázza mind a 2 reformátori alapelvet. Péter múlt hét vasárnap elhangzott, 3-szor megígéri Jézusnak, hogy szeretlek. Jézus mondja neki, hogy kövess engem. És most pedig úgy kezdődik a történet, hogy Péter elindul Jézus után, és mi az első momentum, amit csinál? Megfordul. Megfordul. Olyan ösztönösen, olyan emberi módon fordul meg Péter ebben a történetben, elindul, és egyszer csak így annyira emberi, annyira magunkra ismerhetünk. Ez az emberi természetünk, hogy tesszük, követjük Istent, és mégis vannak olyan pillanatok, amikor a gondolataink már nem utána járnak, már nem őt követik, elkalandoznak a gondolatok. Péternél ugyanez megtörtént. Nem tudhatjuk egyébként, hogy Péternek mi volt a szívében, mi volt az indítatása, amiért megfordul. Csak a saját érzéseinket és a saját gondolatainkat vetíthetjük bele ebbe a történetbe. Ugyanakkor a Biblia mégis nagyon szépen magyarázza önmagát, és hogyha megnézzük, hogy a bűneset után mi az első bűn, ami következik, az 1 Mózes 4.7-ben, akkor az az irigység és a féltékenység. Azt írja a Biblia, a bűn az ajtó előtt leselkedik, és rád vágyódik, de te uralkodjál rajta. Ha lesz időtök a héten otthon megnézni ezt az 1 Mózes 4.7-et, akkor egy kicsit nézzétek meg, hogy hogy kezdődik az emberiség története, és Isten mennyire szeret bennünket már akkor. Pedig az emberiség még akkor nagyon el se terjedt a Földön, és már akkor a kegyelmét, az ő szeretetét hirdeti ebben a történetben is. Isten tudja a szívünk vágyát. Péterét is tudta. Nem véletlenül hangzik el az előző történetben 3-szor, hogy szeretsz engem, és Jézus fölméri, hogy a Péter szeretete még nem olyan erős, hogy képessé legyen bármire ő érte. De képessé lesz, és ő ezt tudja. Tudja, hogy mártírhalált fog egyszer halni Péter érte. Tudja, hogy egyszer annyira fogja őt szeretni, hogy odaad mindent a hitéért. Most pedig még az is lehet, hogy csak egy emberi kíváncsiság miatt fordul hátra, meghallja a lépteket, és kíváncsi, hogy ki jön még utánuk. Nem tudjuk. A történetben azt lehet látni, hogy Péter sokadjára, mert ha megnézzük Péter életét, akkor amikor Jézus tengeren járt, ő az első, aki szívvel, lélekkel kilép a hajóból, és elindul felé, és amikor ugyanúgy a tekintetét leveszi Péter Jézusról, el kell süllyedni. Tehát Péter tényleg hajlamos ilyen hirtelen
félrenézésekre, és abban a pillanatban elindul egy másik úton az élete. De a történet végére ő kősziklává válik. Péter ebben a helyzetben, ebből a kíváncsiságból, vagy tényleg nem tudjuk, hogy milyen indítatásból, elindít viszont egy lavinát. Mert megtörténik az a párbeszéd, az az összehasonlítás, ami nem igazán szükséges, ha így végig gondoljuk. Megkérdezi, hogy mi lesz Jánossal. És ez kihat az utókorra. Amikor készültem erre az igehirdetésre, döbbenetes volt, hogy a teológusok azzal foglalkoznak, hogy összehasonlítják Péter és János halálát. És ebből hoznak le tanítást, hogy Péter így halt meg, hiszen ő fejjel lefelé, meg keresztre feszítve halt meg Péter is, de fejjel lefelé a hagyomány szerint, mert hogy ő azt mondta a hagyomány szerint, hogy nem akar úgy meghalni, nem méltó arra, hogy úgy haljon meg, mint a mestere. Jánosról pedig tudjuk azt, hogy hosszú életet élt, hosszú ideig élt, nem mártír halált halt. És ugye nagyon aktív a hagyomány, nagyon aktív munkásságot tesz a neve mögé, levélírások, evangéliumírások, jelenések könyve, tehát hogy sok minden, nagyon áldott volt az ő munkája, mert az utókor számára tanításokat őrzött meg. Ugyanakkor Péter pedig meghalt mártír halálként. És ezt a mondatot, hogy megmarad János, ezt egyedül csak Péter hallotta, tehát valószínű, hogy ő mesélte tovább valakinek, ráadásul úgy, hogy nem is értette, hogy mit mond Jézus. Most ezért nem lehet Pétert megvetni, mert én se értem mindig Istent. A Biblia nagy része arról szól, hogy nem értjük Istent. Tehát ez egy törvényszerűség, hogy az emberiség nem érti az Istent. Nem elvárható, hogy minden helyzetben értsük az Isten szándékát. Ugyanis ezzel olyan alázatot tanulhatunk, ami kialakítja bennünk a hűséget és a szolgálatot iránta. Akkor is követlek, Uram. Akkor is kitartok melletted, ha most nem értem pontosan, hogy mit szeretnél tőlem. Volt egy idős ismerősöm, úgy mérte le a titkárnőit, hogy értelmetlen feladatokat kért tőlük. Konkrétan a vízválasztó az a művirág vízbetétele volt. Onnan tudta, hogy jó lesz a titkárnő neki, hogyha azt mondta a titkárnőnek, hogy itt a virág, nem mondta ki, hogy mű, de hát egyértelműen látszott rajta, tegye vízbe. Amelyik titkárnő szó nélkül megcsinálta, nem kérdezett vissza, hogy de hát művirág, nem víz nélkül tette be, mondván végig gondolva, hogy nem művirág, hanem fogta és betette a művirágot a vázába, és bevitte neki. Azt szerette a legjobban. Azért, mert azt mondta, erre bármit bízhatok, ez meg fogja csinálni, ez nem fogja felülírni az én kéréseimet a saját logikája alapján. Mondjuk ki, Isten nem ilyen. Ebben a történetben is lehet látni, hogy Isten nem ilyen szolgálatot és alázatot kér. Mert Péter odafordul, és kiönti a szívét Jézus felé ezzel a kérdéssel, hogy vele mi lesz. És Jézus válaszol. Elmondja az igazat. Ez azért nagyon fontos, mert ahogy akkor Jézus reagált Péterre, ma úgy reagál ránk is a Szentlélek. Én oda mehetek bármilyen kérdéssel, kéréssel, elakadással, megfordulással. Megyek az Isten után. És ha azt érzem, hogy neki miért olyan könnyű az élete kívülről, mert megfordulok és mást vizsgálgatok, mert emberből vagyok, akkor az Isten felé, ha visszafordulok, ő válaszolni fog. Lehet, nem fogom érteni. Mint ahogy sokszor nem értettem. Nagyon sok szituációt az életem, vagy miért kaptam, vagy miért ezt hordozom, azt a keresztet. Itt ebben a történetben egy dolgot biztos, hogy
megtanulhatunk, hogy Péter és János kapcsán a két halál módjából később a Szentlélek egy nagyon nagy gyümölcsöt hoz le. Mert ugye minden a javunkat szolgálja. Később a keresztények között voltak összetűzések, mikor már nagyobb csoportosulások voltak, és mindig valahogy megvolt az a versengés, hogy ki a jobb keresztény. Tudom, furcsa ez, de ez olyan emberileg jellemző dolog, hogy már a tanítványok között is versengés volt, hogy ki üljön a Jézus jobb vagy a bal oldalára. Ez egy ösztön. Erre mondja azt a Mózes 4.7, hogy te uralkodjál rajta, hatalmat, szabadságot kapunk Krisztusban erre az uralkodásra rajta. És azt gondolom, hogy amikor mi ugyanígy versengünk, vagy ugyanilyen dolgokat érzünk, akkor lehetőségünk van odaállni Krisztus elé, és elmondani, hogy ez fáj, az fáj, ezt tartom igazságtalannak adott életben az életemmel kapcsolatban, vagy a családom, vagy a hozzátartozom, vagy valakinek a halála kapcsán. Ezek a dolgok, ezek ösztönösen feljönnek bennünk, és nem tudjuk megszüntetni. Ezzel egyetlen egy dolgot tudunk tenni, ami megoldást javasol is Jézus, Péter számára is azt javasolja, te kövess engem. Úgy, ahogy vagyunk, induljunk el Jézus után. Nem baj, hogy megfordultam, nem baj, hogy megrekedtem, nem baj, hogy elkövettem valamit. Forduljak vissza, és induljak el utána, mert akkor utána haladni fogok tovább a küldetésemben. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy látnunk kell a végső célt. Nem tudunk nem vétkezni, de Jézus mégis hív bennünket, hogy kövessük őt. Úgy, ahogy vagyunk. És ez a mi tartozik rád kifejezés, ez nem azt jelenti, amit a kisiskolásban, ha kisiskolás gyerekek között szoktunk hallani, hogy SKH, mindig megütöttem, mikor hittan tanítottam a kisiskolások között, hogy így SKH, és akkor már fordul is el, és már közösíti ki a másik gyereket. Nem erről szól a történet. Nem arról, hogy semmi között hozzá, ezt jelenti a kisiskolások között az SKH. Nem a semmi között hozzá, hanem azt kérdezi Pétertől Jézus, hogy hogy érintesz téged? Mi ez neked? Hogy érintesz téged? Kedves Péter, szeretlek, fontos vagy számomra. Hogy érintesz téged, hogy téged mártír halálra szántalak, ő pedig hosszú életet fog élni? És fontos, fontos, hogy tisztázzuk magunkban, akár néha az érzéseinket is. Hogy érint? Mit érzek? Mert Jézusnak fontos. Nem söpörje el. Fontos, fontosak az érzéseink. Meghallgat, megvigasztal, tanácsot ad, amit mi sokszor nem értünk, de az értetlenségünk is fontos számára. Péter folyamatosan bukdácsol. Elbukik, aztán újra követi, visszafordul, aztán újra elbukik, aztán újra visszafordul. És számomra döbbenetes, hogy nem a szeretett tanítvány lesz a kőszikla. És nem ő lesz, aki legelteti a nyájat, hanem a bukdácsoló Péter. Mert ő hasonlít a legjobban az emberiségre. Ő igazán a legemberibb tanítvány, szerintem, de ez a saját véleményem. Őnála érezzük azt, hogy fúj, olyan, mint én, hogy elbukik, föláll, megy tovább, elbukik, föláll, megy tovább, és a végére pedig hihetetlen nagy munkát visz véghez. Elvégzi a küldetését, gyülekezeteket hoz létre a Szentlélek erejével. Ez a történet szól arról is, hogy mi a küldetésünk. Péter küldetése a gyülekezet alapítás volt, Jánosé a szentiratok megírása,
Az én küldetésem az a családom, a gyermeknevelés, a háttérmunka. Nektek, neked, mi a küldetésed? Ezt tudni kell, amikor belépünk Isten szentélyébe, és elkezdünk vele beszélgetni, akkor az ember kap elhívást. Mindenki kap. Mindenki. Olyan nincs, hogy nem kaptam semmit az Istentől, hogy van feladatom. Mindenki kap feladatot. Különböző szolgálatok vannak. Imádkozás, takarítás, sorolhatnám, látogatás, beszélgetés, gyermeknevelés, munka, olyan munka, amiért az ember pénzt kap, de mégis úgy látja el, hogy tisztességgel. Ezek mind küldetések. És a legfőbb küldetés, ami mindannyiunkban benne van, amikor megtérünk, hogy Isten dicsőségére lenni, létezni. Ez egy alapküldetésünk, hogy Isten dicsőségére lenni. Úgy, ahogy vagyunk, hogy nem tudunk nem vétkezni közben, hogy bukni fogunk. Isten tudja előre, hogy mikor jön a következő bukásunk. És ami a legszebb ebben, hogy ahogy Jézus odaszólt Péternek, hogy te kövess engem, mindig ad jelzést, ad figyelmeztetést, halkan. Néha nagyon halkan, szeliden, ott belül érezzük csak, hogy ezt most nem kellett volna. Az egyik kisfiam ilyen. Két nappal ezelőtt is elkért tőlem pénzt valamire. Én meg tudtam, hogy már az egész, ahogy a pénzt elkéri, már nem az az út, ami helyes. Szót nem szóltam, fogtam, csendben kivettem a pénztárcámból a pénzt, és odaadtam neki. Fél óra múlva jött, hogy anya, visszaadom, mert ez így nem volt igaz, meg ez így nem helyes. Tehát, hogy higgyétek el, hogy még a gyermekben is létezik még az a kapocs az Isten felé. Hallani lehet. Tudjátok, érezni fogjátok ott belül a lelkiismereteken keresztül, hogy mi az, amikor, hát most éppen bukni készülök, de az Isten már hív, hogy nem baj, gyere utánam, te kövess engem. És a másik, hogy ami ebből következik, ebből a követésből, az a másik reformátori alapelv, az a szüntelenül megújulás. Mert ha én egy ilyen helyzetben, miután mondjuk a fiam visszahozta a pénzt, ez már eleve egy fordulás, hogy visszahozta, elindul az Isten útján, akkor megtörténik a megújulás. Mert leborulok az Isten elé, megbánom a vétkemet, a bűnömet, és megmos a Szentlélek által, akár egy imádságon keresztül is. És megtisztulok, és újra megújulok, és mehetek tovább az életem folyamán, ahogy folyik az élet, megyek tovább. És erre a szüntelenül megújulásra nagyon jó példa Péter. Ő folyton elbukott, fölállt, követte Jézust, és megtisztult, és ment tovább. Megbánta a bűnét. Ezért szoktuk felhozni rossz példának Júdást. Mert ő nem fölállt, és elment, és megnézte a feltámadott Krisztust. Nem várta meg. Saját maga fölött ítélkezett. Nem ment el a megváltás napjáig. Megváltás, hát a feltámadás napjáig. Ha ő szembeáll Jézus Krisztussal, nem tudjuk, mi történt volna, mert a Biblia nem véletlenül hallgat, és megint titkokat zörgetek csak, mert nyitni nem tudom, csak zörgetem. Mi lett volna, tételezzük föl, ha eljátszunk a gondolattal, hogy Júdás szembeáll a feltámadott Krisztussal? Nem tudjuk. Meg se várta. Jézus Krisztus annyira szeret bennünket, hogy ő minden szituációban hív, és azt mondja, gyere, megfürdetlek. Azért haltam meg a kereszten, hogy te meg tudjál fürödni minden nap. Nem tudsz nem vétkezni, folyamatosan szükséged van rám. Folyamatosan nap, mint nap szükséged van az én kegyelmemre. Arra, hogy én megmossalak, megtisztítsalak.
Ez a szüntelenül megújulás. Voltak erre irányzatok, amik így kialakultak, hogy naponkénti bibliaolvasás, imádkozás, bűnbánat, és akkor minden reggel hajnalban igeolvasás, és úgy indulni a napnak. És akkor kedves fiatalok, akik ebbe az irányzatba voltak, úgy 3-4 év után azt érezték, hogy hát már nem szól az ige. Már úgy kiüresedtem, már úgy nem olyan, mint ez a fürdés, mint az elején. És ezeknek a fiataloknak mindig azt szoktam mondani, hogy akkor hagyd abba. Ha nem szól, rutinból, kiüresedésből nincs értelme csinálni minden reggel fölkelni és igét olvasni. Lehet ám bőjtölni úgy is, hogy becsukod a Bibliát, és nem az olvasással foglalkozol most, hanem kimész az emberek közé, és ami minden benne van a fejedbe, mert ezek a fiatalok aztán úgy tudják ám, hogy milyen ez a tanítás, olyan szürke állományt építenek a tanításra, hogy nincsen gyakorlati terep, ahol megéljék. És akkor ki kell őket küldeni, és azt mondani, hogy figyelj, ne olvasd minden nap, kezd el alkalmazni. És akkor az első-második bukásuk után újra megszólal az ige. Mert ugyanis persze, ha nem csinálok semmit, csak a szürke állományomat tömöm az igével, akkor nem bukunk el. A cselekedeteinkben bukunk el, nem a fejünkben. És ez így van kitalálva, hogy mozgunk, követjük Jézust, elbukunk, és utána megújulunk hitből. Jézus Krisztus a halálával, a Szentlélek erejével kinyitotta azt a láthatatlan mennyországot fölöttünk, mellettünk, bárhol, közöttünk, hogy amikor én elbukok, és elkövettem a szokásos vétkemet, akkor utána rögtön bemehetek a mennyei trón elé. Azért, mert Jézus kinyitotta ezt az ajtót, és rögtön mehetek olyan szennyesen, olyan bűnösen, olyan koszosan, ahogy csak vagyok. És ő rögtön jön, és hozza a János evangéliumából olvasott történetből a lábmosóvizet, és már mosogat is. Ez a szüntelenül megújulás. Olyan ez egyébként az én életemben, ez egy nagyon mély élmény volt, hogy diétáznom kellett. Lehetne egyébként egy új szlogen a kereszténységre, ami arról szól, hogy életmódváltás. Gyertek, testvérek, lelki életmódváltást a templomban lehet kapni. Ezt most csak viccesen jelentem, nincs szüksége a kereszténységnek ezekre a divatos szavakra. De az életmódváltásban, a táplálkozási váltásban is ez a lényeg, hogy amikor összeírta a dietetikus számomra a diétát, hogy jobban legyek, akkor azt mondta, hogy nem fog sikerülni első héten semmi. De észre se fogod venni, hogy megetted a gyerekek után a maradékot, és nem azt teszed, amit kell. Nem fog sikerülni, ne úgy álljál bele, hogy sikerülni fog. Úgy álljál bele, hogy ma nem sikerült, holnap újra megpróbálom. Aztán a következő nap is, akkor egyszer elő fog fordulni, egy hetet jól csináltál. És akkor újra elbuksz valami apróságon. És ez jutott eszembe az ő története, ahogy mesélte nekem, hogy valahogy ilyen Krisztus is. Hogy nem baj, hogy elbuktunk, nem baj, hogy mikor vétkezünk, vagy hogy vétkezünk, csak álljunk föl, és menjünk tovább a küldetésünkön. Menjünk tovább Krisztus után, és töltsük be a feladatunkat. Ez a szüntelenül megújulás. Erről a szabadító munkáról tesz egyébként a János evangéliuma bizonyságot. Végig erről szól a János evangéliuma. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Így kezdődik. Ezzel a nagyon mély teológiai mondattal, és a végén pedig úgy záródik, hogy annyi mindent mondott Jézus Krisztus, hogy az utókor be se tudná fogadni. Le se írt mindent. Hétről hétre olvastuk a János evangéliumát, amit elolvastunk, az mind igaz volt. Erről tanúskodik az evangélium írója. De ennél sokkal több dolog történt,
de az utókor számára nem lehet leírni, mert már nem hinnék el, hát már azt is nehezen hiszük el, hogy a feltámadás megtörtént. Mi minden történhetett volna még a Biblia szerint, amit valószínű nem tudnánk befogadni, ezért nem írja le. Mert nem cél nélkül íródott meg az evangélium. János küldetése az volt, hogy leírja ezt az evangéliumot, hogy 2000 évvel később is az emberek megtérjenek, és újjászülessenek, és kezdjék el követni Jézust. Ezekről szólnak a záró verssorok tulajdonképpen. Adja az Úristen, hogy legyen így, hogy a mai napokban is, ha valaki olvassa a János evangéliumát, az meghallja benne az Isten hívó hangját, megtérjen, és elkezde azt a bukdácsoló életmódot, ami a kereszténység. És van benne egy nagyon nagy reménységünk, hogy a feltámadott visszajön, és őt várjuk. Amen. Imádságban én folytassuk az énekes imádság után fennállva egy picit magunkba, aztán pedig közösen imádkozunk, tehát csendes percet tartva magunkban mondhatjuk el a mindenhaton a gondolatainkat, aztán együtt imádkozunk. Köszönjük neked napról napra megújuló kegyelmedet. Így mondjuk ezzel a szóval, az igéből ezt tanuljuk, azt a megújuló szeretetedet értjük alatta, amit nagyon nehéz emberi szeretethez hasonlítanunk. Nehéz találnunk hozzá párhuzamokat, pedig önmagadat jelentett ki sok szempontból a természeten keresztül, a nagy történeten keresztül is, amiben benne vagyunk ebben a világban, benne a mi kicsiny életünkben is, újra és újra kijelented magad. És köszönjük azt, hogy summásan kijelented magad az evangéliumban, a Bibliában, és beszélsz arról, aki te vagy, aki egészen más, mint amilyennek mi sokszor elgondoljuk, vagy ahogy mi éppen látjuk magunkat. Áldunk és magasztalunk téged, hogy nem úgy közelítesz a bukásainkhoz, bukdácsolásainkhoz, ahogyan mi tennénk, ahogyan kárhoztatnánk magunkat, és felmentést csak akkor adnánk, amikor már igazán jóvá tettük, és nem is úgy közelítesz hozzá, mint ahogy máskor tesszük, amikor csak úgy csinálom, mintha nem lenne, hanem mindig szóba állsz velünk, és mondod, kövessünk téged. Köszönjük, hogy nem a fejüknek szól az evangélium, hanem a tetteinknek, mikor most kilépünk a templom ajtóból. Köszönjük neked, hogy az élet valóságába hívsz be bennünket, kapcsolatainkba, ahol hibázni fogunk, és ahol te ezért nem kárhoztatni fogsz minket, hanem újra és újra megújítasz abból a mélységből, amit átélünk, amiben azt gondolnánk, hogy csak mélység van. Te éppen abból adsz magasságot, abból adsz áldást, abból adsz a te benned való gyönyörködés által megújulást. Köszönjük neked, hogy nem fejben, hanem tettekben, szívben és fejben megújító Isten vagy. Így imádkozunk most azokért, akik küzdelmeket folytatnak, akár fizikailag, testben, betegségeket hordoznak, akár mélyen vannak lelkileg. A depresszió, az elmúlt időszak magányossága, vagy még oly sok minden más erőhatása miatt, amit nem is értünk talán teljesen, de oda vannak lelkileg. Úrunk, kérünk, hogy mint egy oázis, ott fedezzenek fel téged, szólítsd meg őket, akár a gyülekezetünkön belül,
akár családjainkban, barátaink között, akár gyülekezeti falakon kívül tényleg. És hadd legyen ebbe a gyülekezetünk követ, nyitott ajtó a szőlőtőhöz, a megújuláshoz, a szüntelen megújuláshoz. Hadd mondjuk el együtt a tőle tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Végezetül fennállva fogadjuk Isten áldását. A mi Úrunk Jézus Krisztusnak kegyelme, mennyei Atyánknak szeretete, és a Szentlélek Istennek közössége legyen és maradjon mindnyájatokkal. Amen. Áldás békességet!